Kedves hallgató, millió plusz egy podcast van Spotify-on, YouTube-on és minden egyéb platformon előtted, de te mégis ezt a podcast epizódot választottad, és ennél nyomtál rá az indítás gombra. Hát ez mérhetetlenül szuper dolog, hiszen boldog vagyok, hogy itt vagy, és maradj is ebben az epizódban. Viszont ha bármilyen oknál fogva meg kell, hogy szakítsd ezt a beszélgetést, akkor tudd, hogy én itt vagyok, és várlak vissza. Mai napon a beszélgető partnerem az eddigi félkész podcast koncepció ellen megy egy picit, azáltal, hogy hát nem egy hétköznapi hős, akivel ma beszélgetek. Több ember számára egy inspiráló példakép, a kitartása, a saját magát való választása, az őszintessége, a kedvessége és a teljesítménye miatt. A sport számomra egy nagyon-nagyon fontos dolog, és hát nem is tudom, hogy írjam le, de talán azt mondom, hogy a prioritásaim között van, ez segít a jelenben lenni, kikapcsolni, és izgalmasnak találom, izgalmasnak a határok feszekedését. Izgalmasnak találom benne azt, hogy megismerhetem önmagam, illetve más embereket is, legyen szó egyéni sportról, csapatsportról. Szerintem ez egy olyan tevékenység, ami egyszerűen fantasztikus szintekre tud emelni nap mint nap. Ezt a témát egy olyan vendéggel járom körül, aki nap mint nap ezt csinálja, és embereket kápráztatott el 2016-ban Rióban, hiszen bronzérmet nyert az olimpián, úgyhogy ezzel kicsit már el is árultam, hogy a vendégem Telegdi Kapás Boglárka, olimpiai bronzérmes, világ- és többszörös Európa-bajnok úszó. A Félkész podcastet megtaláljátok YouTube-on, Spotify-on, Apple Podcast-en, Instagramon és TikTokon is jelen vagyok. Talán a mai napon ellent mondok annak, amit mindenki kér minden videóban, hogy kövess be, lájkolj. Én inkább arra kérlek téged, hogy küld el ezt az epizódot annak, aki szerinted profitálhatna belőle. Legyen az a testvéred, legyen az a barátaid, családtagjaid, munkatársaid. Igazából ez az, ami segíteni fogja a podcast vitalitását, segíteni fog azon, hogy több emberhez elérjen, hogy több ember hallhasson róla, és hogy minél több izgalmasabb vendéget tudjak nektek hozni. Ez egy rövidebb epizód, szóval azt is tudom, hogy sokatok számára az egyórás felvételek néha nagyon hosszúak, vontatottak, úgyhogy most igyekeztem kompakt, short but sweet lenni. Hát remélem, hogy sikerült. Úgyhogy fogadjátok sok szeretettel ezt a beszélgetést. Sziasztok! Szeretném köszönteni a podcast beszélgetés mai vendégét, Telegdi Kapás Boglárkát. Ugye hát nem nagyon kell bemutatnom, olimpiai bronzérmes, világ- és többszörös Európa-bajnok úszóval beszélek ma, úgyhogy hát köszönöm szépen, hogy fogadtad a meghívást. Szia, és köszönöm. Van egy interjúd, egy beszélgetésed még régről, amit nem találtam meg, vagyis igazából amit nem találtam meg, és nagyon sokat segített nekem így a mindennapjaim során. Azt nyilatkoztat, hogy neked mennyire segít az úszás abban, hogy a jelenben maradj. Erről tudnál egy kicsit mesélni, hogy mit jelent, és illetve hogyan lehet praktizálni a jelenben maradást? Igen, nekem az úszás egyébként mindig tényleg egy ilyen szerepet töltött be, hogy a mai napig is, amikor tényleg így aktuálisan így megvannak a mindennapos kisebb-nagyobb problémáim, hogy lemegyek az úszodába, beugrok a vízbe, és ugye ezek így mind megszűnnek, és ott vagyok a vízben, és csak én vagyok, és a víz, és arra figyelek, amit éppen csinálok, azt a mozgást figyelem, vagy éppen ugye amilyen feladatot éppen csinálok, majd konkrétan az edzésen, akkor azt a lehető legjobban akarom megcsinálni, és akkor úgy el tudok távolítani magamtól minden problémát, és minden
tehát mert ugye ezek a problémák nyilván olyan dolgok, hogy általában nekem, hogy aggódom valami miatt, ami majd a jövőben vagy megtörténik, vagy nem, általában ugye nem. És hogy ezekből ugye ilyenkor minden edzésen így kiszakadok. Tehát, hogy így ott tudok lenni akkor éppen, amit éppen csinálok abban. És amúgy tényleg nagyon ritka az így az úszáson kívül, amiben ugyanezt érzem. Úgyhogy nekem ez is egy olyan dolog, ami így az úszáshoz köt nagyon érzelmileg emiatt. És pont ezt is mondják amúgy, hogy érdemes olyan sportot is találni, ahol igazán úgy ki tudsz kapcsolódni, és a jelenben lenni. Igen, nekem ez abszolút ilyen volt, meg hát nyilván így ebben is találtam meg így önmagamat is, meg ugye nagyon-nagyon szeretem is csinálni ezt, és tényleg így többek között. Ezt igazából így, nem is tudom, szerintem így az elmúlt pár évben realizáltam, hogy amúgy még egy ilyen szerepe is van, amellett, hogy ugye egészséges dolog sportolni, és lemenni, és minden nap mozogni, hogy tényleg így segít ott tartani az itt és mostban. És mondtad, hogy inkább a jövőn gondolkodsz, én inkább múlt fókuszú vagyok, sajnos, és azon is szoktál amúgy őrlődni? Persze, minden elfogul, szóval így nem válogatok annyira, csak általában inkább a jövő, igen. Egy másik kérdésem pedig igazából az úszás kapcsán az lenne, hogy ugye hát egy egyéni sportról beszélünk, viszont ennek ellenére elkerülhetetlen az, hogy mondjuk a versenyeken ne találkozz ugye ezekkel a riválisokkal, és ugye a megmérettetés napján egy csomó videón is én is láttam, hogy ott vannak az emberek az öltözőben, és nem lehet igazából nem látni, hogy a másik tudod, hogyan készül fel, akármilyen zenét hallgat, mert bömböl a fülhallgatójából, és hogy ezt hogyan szoktad kezelni, és hogy így felszoktad-e mérni egyáltalán, úgymond, hogy így kikkel fogsz versenyezni, és hogy melyek azok a faktorok, amik úgy igazán segítenek neked egy verseny előtt, hogy mondjuk jól tudj teljesíteni? Jó kis összetett kérdés, igen. Hát igazából így az ellenfeleknél maradva, vagy azzal kezdve, nem nagyon figyeltem én soha az ellenfeleimet. Tehát, hogy így ugye nyilván az edzőm, Balázs, most ugye Vír Balázs az edzőm, ő mindig kielemzi előre, hogy potenciálisan ki hogyan fogja beosztani a távot, kire figyeljek az első százon, kire a második százon, tehát hogy így ilyesmiket így mindig átveszünk, de én úgy, nem tudom, valahogy és sose érdekelt, hogy ki úszik mellettem, vagy hogy éppen világcsúcstartó-e, vagy nem, vagy mit kell róla tudni, szóval, hogy nekem úgy ők mindig ilyen, tudod, mint hogyha ilyen arctalan emberek lennének, csak így ott vannak, de hogy nem tulajdonítok túl nagy jelentőséget annak, hogy így ki az ő személye, aki mondjuk így ott áll. Az öltözőben egyébként úgy nagyon ritkán fordult elő előtte, hogy találkoztam ellenféle vagy bárkivel is, mert én általában mindig egy olyan, szeretek ilyen kis eldugott, csendes WC-t keresni, amiben tudod, így egyedül vagyok, és akkor ott öltözem át, és nem ilyen nagyobb öltözőben, úgyhogy ott például nem is volt ilyen, hogy előtte nagyon-nagyon ritkán. Ez egy taktika igazából. Amúgy most így belegondolva lehet, hogy így tudat alatt az volt nekem, de egyébként így nem amiatt csináltam, hogy így ne is lássak senkit, hanem valahogy így ez jött. Te szoktál amúgy zenét hallgatni? Igen, szeretek zenét hallgatni versenyszámok előtt, de már úgy közvetlen előtte, tehát hogy amikor már úgy ott vagyok a Last Call Roomban, ami ugye az utolsó 4 óra 20 perc a rajt előtt, ott már úgy ritkán vittem be magammal fülest, szóval, hogy akkor úgy szeretek inkább hallani mindent, ami körülöttem történik, tehát hogy fókuszált állapotban vagyok nagyon, viszont úgy szeretem hallani azt ugye, amikor a versenybírók szólnak, hogy most kell felállni, el kell indulni, mennyire, tehát hogy úgy azért szeretném tudni, hogy mi a helyzet, és olyankor már úgy azt érzem, hogyha bedugom a fülest, akkor ugye így, nem tudom, így nem feltétlenül hallom, hogyha valami fontos információ van, vagy ilyesmi. Úgyhogy én ott már nem, de előtte igen, ott, amikor még úgy koncentrálok, akkor egy ilyen 4 órára leszoktam feküdni, és akkor csak így behunyom a szemem, és zenét hallgatok. Kicsit úgy érzem, hogy akkor például Balázs az edződ veszi fel ezt a szerepet kb., hogy ő tudja, hogy mire kell készülni, meg ilyenek, de hogy nem feltétlenül arra gondol, hogy most ezt mind rád kell helyezni, szóval, hogy van egy úgymond, most nem tudom, agyként fogom mondani, aki erre gondol, nem? És akkor te neked meg nem kell feltétlenül ennek az összes részletét tudnod.
Persze, egyébként nagyon vicces, hogy ezt mondod, hogy az agy, mert sok évvel ezelőtt ő ezt a becenevet kapta pont, hogy az agy. Úgyhogy ezt majd elmesélem neki, ezt tetszeni fog neki. Szóval abszolút, amúgy nagyon jól látod ezt a részét, igen, hogy ugye így összeszed mindenféle információt, ami nyilvánvalóan nem kell ott legyen nekem az én agyamban, mert ugye felesleges, tehát nem kell mindent tudnom arról, hogy ott kettővel mellettem 1-0-1-re fordul-e meg, a 3-al mellettem lévő meg 59, teljesen mindegy, hogy mire fordulnak meg, de azért úgy ezt így mindig Balázs is úgy szinte eldarálja, mert ő is tudja, hogy nem ez a lényeg, de hogy azért úgy legyen ott így valahol hátul, tudod, hogy így a tudatalattimban, hogy amúgy tudom, hogy így melyik oldal, hogy fog, tehát hogy mire számít csak így verseny közben, hogy hol fogok elhelyezkedni mondjuk a távfelénél, vagy tehát hogy ne lepjen meg semmi, szóval hogy ezek amúgy nagyon hasznos dolgok, de nem kell ott, tehát nem kell tudjak mindent, ez nem egy dolgozat, hogy fel kell mondanom, hanem ezek tényleg ilyen érzések, hogy ott ugye az érzés kell összeálljon a verseny alatt, meg előtt, és én nem szeretek számokon gondolkozni egyáltalán. Amúgy a hallgatók számára talán egyszer említettem, hogy éveken keresztül én a BVSC-ben vízilabdáztam. Szóval itt ismertük meg egymást, vagy innen tudtam, és mertelek is felkeresni. Itt kezdted el az úszó pályafutásod, ha jól tudom. Igen. Azt akartam felhozni, hogy amikor egyetemre mentem, akkor megkért egy jó barátom, hogy menjek az egyetemi úszóversenyre. És mondtam neki, hogy hát én vízilabdáztam, szóval így én annyira nem akarok, de így igazából rábeszélt, úgyhogy elmentem. Na hát mielőtt még egyáltalán bemelegítettem volna, megláttalak ott téged, mondom, na, miért vagyok itt? Tehát, hogy azért, mert én tudom, mert érted, teljesen más a vízilabdázók úszása, mi nem tanultunk annyi technikát, stb. Szóval már ott így megkérdőjeleződött a fejem, hogy miért vagyok itt? De miközben amúgy valamilyen mellúszásba neveztem be, meg gondoltam, az úgy valahogy menni fog, és arra emlékszem, hogy beugrottam a vízbe, és ugye még sose csináltam ilyet, vagy így igazán nem versenyeztem úszva, és azt éreztem, hogy úszom a mellett, és fogalmam nincs, hogy hol vagyok. Nem éreztem, hogy jó vagyok eléggé. Nem láttam így a többi embert mellettem. És igazából nekem az a kérdésem, hogy pont, hogy mondjuk Balázs mondja neked, hogy a 100 méternél, 200-nál erre figyelj, hogy lehet erre figyelni. Hát attól függ ugye, hogy milyen úszás, nem? Tehát most ugye a mellett említetted, ott azért ugye előre veszed ki a fejed, előre nézel. Így ugye nem is látod annyira az ellenfeleket, de tehát, hogy én ugye többnyire pillangon és gyorsan úsztam a versenyeken, meg hát ugye vegyesen is, és én pillangon oldalra veszem a levegőt, ugye ott amúgy, hát így az emberek 95%-a előre vesz egyébként, de én oldalra, és emiatt talán egy picit ugye mindig a bal oldalt jobban látom, tehát a bal oldalamon lévő ellenfeleket. És egyébként a másik része pedig, hogy ez is igazából még a legelső kérdésedhez tartozik, hogy nem nagyon nézem őket, tehát hogy nem azt figyelem, hogy egyébként én hányadik vagyok, hanem ez is egy ilyen, tehát hogy azt tudnám mondani erre is, hogy ez is egy érzés, tehát hogy úgy érzem azt, hogy hol vagyok kb., meg hogy úgy nyilván látom, mert nem csukott szemmel úszom, de hogy így látom, de hogy azt a képet így ki is zárom igazából, hogy most ő előttem van, vagy mögöttem, mert ugye nem a másikhoz viszonyítom magam, hanem én érzem azt, hogy milyen iramot kell úsznom, hogy mivel fogom végigbírni azt a távot, amit éppen 800 métert vagy 200 métert, én tudom pontosan, hogy akarom beosztani az erőmet, és ugye én általában lassabban kezdek, mint a többiek, szinte bármelyik számról van szó. Szóval tudom azt, hogyha előttem van valaki 50 vagy 100 vagy 200 méternél, azon nincsen semmi baj, mert ugye jön a második fele, vagy tök mindegy, ahogy telnek a 100 méterek, és hogy én fogok közelíteni hozzájuk, hogyha előttem vannak. Tehát, hogy nem, ez nem szabad megzavarjon, hogy a többiek hol vannak, mert ők tök máshogy osztják be az erejüket, meg lehet, hogy ő erősen kezdi, aztán elfárad, lehet, hogy végig fogja bírni, és csak távolodni fog. Tehát, hogy ezekre így fel kell nagyjából készülni, hogy mik az opciók, hogy ki hol lesz, így a mezőnyben, de egyébként ide befele kell figyelni 100%-ban, hogy én magamból kihozzam a legtöbbet, és csak azt tudom tenni.
Ez most így nem feltétlenül az úszáshoz kapcsolódik, de hogy pont ezen gondolkodtam, hogy ez amúgy a mindennapjainkban is tök igaz kéne, hogy legyen, hogy tudod, ott vagyunk ebbe a társadalomban, ahol ilyen-olyan elvárások vannak felénk, és közben meg tényleg mi segít egyről kettőre jutni, ha 100%-osan befele figyelsz, és mondjuk kiismered magad, és ismered ugye a teljesítményedet is, és tudod, hogy nekem nem kell rögtön gyorsan kezdeni, hanem így szépen lassan építjük. Persze, igen. Nyilván sokszor hasznos az, hogyha az ember tudja máshoz hasonlítani magát. Tehát, hogy ez rendben van, de ahhoz szerintem is, hogy kihozza mindenki saját magából a legtöbbet, csak magára kell figyelnie. Hadd mondjak egy ilyen rövid történetet, nekem is így a vízilabda kapcsán, ez pedig igazából a testalkathoz köthető, mert a többi vízilabdás lányhoz képest én a 163 centimmel, és nem tudom, ilyen 50-60 kiló között lehettem akkor, hát eléggé kicsinek számítottam, illetve sokszor kaptam olyan kommenteket, hogy tudok taposni a vízbe ilyen pici lábbal, hogy tudom egyáltalán megfogni a labdát a kezembe, ami egyébként tényleg nehéz volt, az egy tényleg nehéz volt. Szóval amúgy több ok miatt hagytam abba, de hogy ez is így köztük volt. Hallottam azt is, hogy Balázs nyilatkozta valahol egy ilyen videóban, ahol egy kisgyerekekkel voltatok, vagy csatlakoztál egy úszásra, hogy igazából nincsen tökéletes úszóalak. De hogyha meg mondjuk Google-on rákeresek, hogy mi a tökéletes úszóalak, hát nyilván egy csomó ajánlás fog kijönni, hogy ugye hosszabb végtagok a testhez képest, alapvetően egy magasabb termet talán, vagy nagyobb kézforma, kisebb láb, talán ilyesmiket találtam. Szóval, hogy az lenne a kérdésem, hogy előfordult-e már veled a pályafutásod során, hogy mondjuk megjegyzést tettek az alakodra? Hát a megjegyzést igazából én úgy mondanám, hogy sokan, igen, volt, hogy így ezt kérdezték, hogy így, hogy ennyivel kisebb vagyok a többiektől, hogy így, hogy miért, hogy haladok a vízben. és igazából, mert nyilván én sem vagyok olyan nagyon izmos, tényleg én is általában alacsonyabb is vagyok, meg kisebb is, mint a vetétársaim, de én erre mindig egy előnyként tekintettem egyébként, tehát, hogy mivel ugye kevesebb izmom van, így kevesebb dolog tud elsavasodni, tehát, hogy tovább is bírom, valószínűleg ezért is fekszik nekem, vagy feküdt nekem annyira így a hosszú táv, tehát ilyen a 800 és az 1500 gyors például, mert ugye jó állóképességet ki tudtam alakítani, mert sokáig elbírom, nincs mi elsavasodjon bennem annyira, és hát könnyebben fent is maradok a vízen, tehát, hogy én úgy mondom, mindig úgy tekintettem, hogy én tehát nem cserélném el az alkatomat arra, hogy izmosabb lehessek. Ez nekem így az úszáshoz tökéletes volt szerintem. Amúgy valóban, tehát, hogy az, hogy tökéletes alkat, tehát, hogy amiket ugye felsoroltál, azok a jellemzők, hogyha valakiben ez mind megvan, akkor ő úgymond egy pici előnnyel indulhat, hogyha beleteszi ugyanazt a munkát, ugyanazt az alázatot, és mindent, amit amúgy bele kell tenni. És hát, hogyha megnézzük, akkor ugye a legnagyobb ászainknak olyasmi alkata van. Tehát, hogy akik úgy el tudnak jutni ilyen hatalmas világcsúcsokig meg, de azért nem húznék egy ilyen, tehát, hogy ezt nem mondanám, hogy azért ez a jellemző, hogy mindenkinek ilyen alkata van, sőt, tehát, hogy nagyon-nagyon különböző alkatokkal lehet találkozni egy olimpián is az úszók között, tehát, hogy nagyon sok emberről meg se lehetne mondani, hogy olimpikon, mert hogy ilyen tök átlagos teste van mondjuk, és azt gondolnánk, hogy biztos eltévedt, vagy hát ő így mit csinál itt egy olimpián, és beugrik, és olimpiai bajnok lesz, vagy olimpiai érmes. Tehát, hogy így nem, itt igen, vannak testek, amik haladnak a vízben, és vannak, amik nem. És tehát, hogy nincsen egy ilyen univerzális szabály, hogy ilyennek kell lennie egy testnek, ahhoz, hogy jó legyen. Ezt jó hallani. Egyébként csak összehasonlításképp felírtam magamnak, hogy akikkel úsztál Rióban, mint például Katie Ledecky, ő 183 centi, 73 kiló, szóval wow. Aztán Jess Carlin pedig 175 centi, 57 kiló. És ennek ellenére ugye harmadik lettél, ami igazából egy szuper teljesítmény, és amúgy újra végignéztem a videót, vagyis igazából a versenyt,
és annyira izgultam akkor is, pedig tudtam, hogy tudod, 2016-ban történt, és akkor Igen. így ültem, és így, hát én ebben nem tekerek bele, ez annyira jó. A Guangzhou VB-vel volt is, amikor visszanéztem, akkor is így egy picit izgultam, pedig hát nyilván tudtam, hogy mi a vége, csak hogy így mégis így tud izgalmas lenni, még akkor is, hogyha tudjuk, hogy jó a vége, vagy rossz a vége. Úgyhogy ja, igen, ezt abszolút meg tudom érteni, hogy még így is izgalmas tudott lenni a versenyen is, tehát hogy így, amikor visszanézek, nem saját úszásaimat, hanem bárki másét is, én imádom egyébként így visszanézni. A sportolói teljesítményt gyakran kapcsolják a mentális erőhöz. Párszor úgy nyilatkoztál róla, hogy az erősséged valahogy, vagy hogy ez az erősséged valahogy mindig ott volt neked, mint hogy egy ilyen ajándék lenne. Én talán a hallottak alapján azt mondanám, hogy ez nem egy ajándék, hanem inkább valami, amin eszméletlenül szorgalmasan és folyamatosan dolgozol. Mindezek mellett hogyan szoktál feltöltődni egy húzós nap után? Hát ugye a mentális felkészülésemhez azért elég nagyban hozzájárult az, hogy járok sportpszichológushoz. Egyébként már 14 vagy 15 éves korom óta, szóval, hogy úgy nagyon fiatalon kezdtem el járni, és az utóbbi pár évben már 2 pszichológushoz is járok, szóval, hogy hát még egy. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a tény alapból, hogy járok, meg jártam mindig is a pszichológushoz, és hogy tényleg ilyen fiatalon kezdtem el, valószínűleg, hogy ugye ezek így, meg hát ahogy mondtad, hogy ezek által ugye én így folyamatosan képeztem magam, meg fejlesztettem magam segítséggel, hogy mentálisan meglegyen tényleg az a képességem, vagy az erősségem, hogy versenyeken teljesen tényleg a teljes 110%-os fókuszba tudjak kerülni. És hát az, hogy mi kapcsol ki, hát ugye az elmúlt pár hétben így azt érzem, hogy semmi nem tudott teljesen kikapcsolni, mert így nagyon, nagyon sok minden történik most éppen, és ugye visszavonulás előtt is vagyok, és ez is nagyon azt érzem, hogy megterhel mentálisan, de leginkább érzelmileg nyilvánvalóan, és folyamatosan pörög az agyam valamin, úgyhogy most már egy kicsit várom azt, hogy eljön egy olyan időszak, amikor egy kicsit így kikapcsolatom az agyamat, de egyébként ami mindig segít nekem, az, hogy lefekszem a kanapéra, bekapcsolom a tévét, és nézek valami olyan műsort, amiben nem kell gondolkodni, csak nézem, és nevetek, tehát hogy ilyen vicces sorozatokat, és sok bambulok. Amúgy ezek is igazából olyan dolgok, amik egy bármilyen más embert is kikapcsolnak, és tök Persze. jó, hogy így mondod, hogy annak ellenére, hogy készülni kell fizikailag ott lenni, azért ott van ami mindenkiben ott van, hogy én csak tévét akarok nézni, Persze. kicsit kikapcsolni, hogy így nem mindig kell naplót írni, meditálni, és stb. Igen, egyébként, meg nekem is ugye most, hogy említetted ezt a meditációt, ezt sokan javasolták, és ezzel is mindig úgy vagyok, hogy így, hogy most nincs kedvem, mert hogy azt érzem, hogy el kell kezdeni, jó, akkor figyelnem kell, és nyilván, amikor már benne van az ember, akkor rájön, hogy ez tényleg egy jó dolog, de hogy sokkal egyszerűbb megnyomni egy gombot egy távirányítón, és akkor lefeküdni, és tényleg így, mint egy zombi, így nézek ki a fejemből, és csak így semmire nem akarok figyelni. Általában ez győz nálam is. Ja, igazából ezzel persze megkérdőjelezzük, hogy ez egy jó dolog-e. Mindenkinek van apró gyengesége, na. Hát igen. Említetted, hogy ugye hamarosan befejezed a pályafutásod, és igazából ezen gondolkodtam, így próbáltam így párhuzamokat felhozni egy bárki másnak az életébe versus a te életedben, és hát ugye nem kell sportolónak lenni ahhoz, hogy ne menj át egy ilyen nagyobb fejezetváltáson. Igen. Legyen az mondjuk egy munkaváltás, iskola, igazából bármi. Azt szeretném kérdezni, hogy mi az, ami most téged jelenleg motivál, mert szerintem sok hallgató is lehet egy olyan pozícióban, hogy tudja, hogy valaminek mondjuk nem sokára vége lesz, valami változni fog, és szeretném azt gondolni, hogy ahogy te is, vagy más is, hogy nem adja fel, hanem ugyanúgy csinálja motiváltan tovább a munkáját. Igazából mi az, ami most téged motivál arra, hogy elmenj edzeni? Aha. Hát igazából engem most, ami így az úszáson belül motivál, az, hogy tudom, hogy van még ugye egy versenyem, kb. Egy hónap múlva, és hogy arra úgy szeretnék felkészülni, amennyire csak tudok jól, viszont arra is figyelek, hogy
ne az legyen, hogy most valami extrát akarok mindenképpen bizonyítani, és hogy most így mindenemet megfeszítem, mert hogy ez az utolsó, hanem így igyekszem inkább így amennyire lehet lazán, tehát hogy ne az legyen, hogy így erőlködve, görcsösen megyek itt végig az utolsó hónapomban csak azért, mert nem tudom, mit akarok csinálni, tehát hogy én már nem akarom lehozni a csillagokat a székről, vagy megváltani a világot az úszásommal, mert túl vagyok azért azon az időszakán az életemnek, amikor a csúcson voltam fizikailag. Úgyhogy tényleg most így annyit szeretnék csak csinálni, hogy amennyit így 31 évesen meg tudok csinálni az edzéseken, azt megcsinálom, felkészülök, amennyire tudok mentálisan is erre, főleg amiatt, mert ugye tudom, hogy az utolsó lesz, és tudom, hogy benne van a pakliban, hogy ez ott is elő fog törni belőlem, és hogy nem akarom, hogy ez nagyon befolyásolja majd a versenyzésemet, hogy nagyon elterelje a figyelmemet. Úgyhogy tehát, hogy hogy jól tudjam befejezni, most az motivál így röviden. Uh-huh. Hogy jó pont kerüljön a... Igen, hogy úgy egy jó lezárás legyen, mert hát azért így nyilván ez 25-26 évig tartott a pályafutásom, és hogy úgy megérdemli a szép lezárást, tehát hogy beletegyem még tényleg utoljára a még maradó energiáimat, és azt így arra fordítsam, hogy akkor még egyszer versenyezhetek. Tehát, hogy amikor azt mondták neked, hogy na most vagy a csúcson, most píkelsz, akkor azt érezted is amúgy így fizikailag, és most így visszagondolva? Nem mondanak ilyet. Tehát, hogy ez a nehéz ebben, hogy senki nem tudja, nem állott valaki, és akkor így méri valami eszköze, hogy aha, na most vagy ott, mert akkor nyilván így jó lenne, hogyha ezt tudná az ember, mert akkor az úgy könnyebb. De hát ugye nem tudod, és most így igen, én mondtam, hogy én túl vagyok rajta, de még erre is lehetne mondani, hogy nem tudhatom. Mi van, hogyha most vagyok a csúcson, csak ugye már így elhesegettem magam mellől ezt a gondolatot, és nem meg se próbálom, úgymond. De azért nyilván ezt érzi az ember, tehát hogy így a mindennapokban az edzéseken, hogy azért már úgy nem úgy regenerálódom, ahogy pár évvel ezelőtt, meg több pihenőre van szükségem, nem bírom el ugyanazt az edzés mennyiséget sem. Szóval, hogy nagyjából érzi az ember, de hát ezért is nehéz egyébként a sportot, például az úszást abba hagyni, mert ugye nem tudod, hogy mi az, amikor már úgy feleslegesen erőlködsz, úgymond, mi az a határ, ugye, ami után tényleg csak egy erőlködés, vagy ami előtt viszont feladnád hamarabb, mint kéne. Tehát, hogy ugye ezt a határt keresi szerintem ugye mindenki, és én is, és én ezt a határt lőttem be magamnak, hogy szerintem nekem kb. Itt van az, ami után még bírnám egy picit, de nem az maradt bennem, hogy feladtam, hanem hogy így elmentem, ameddig tudtam, de nem vártam meg azt, hogy teljesen mondjuk lecsúszszak, vagy így ilyen csúsztán, hogy akkor már tényleg semmi erőm és semmi értelme nem volt úgymond az utolsó hónapoknak, vagy akár éveknek, hanem még időben kiszálljak. Úgyhogy de ezt nagyon nehéz megtalálni. Igen, az ilyen kicsit ilyen, mint hogyha így vakon próbálna az ember tényleg belőni valamit, mert nem mindig, persze a korra járnak ilyen tényezők, mint például ugye, hogy gyorsabban fáradsz, nem ugyanúgy úszol, mint már régebben, de ettől függetlenül szerintem, vagy javíts ki, de hogy hozod a jó időket, tehát hogy nincsen itt gond ebbe, csak ugye az elhatározás, hogy mikor van az a búcsú. Hát igen, tehát hogy igen, azt mondom, ez nagyon nehéz, meg ugye főleg, hogy nagyon szeretem, a mai napig is nagyon szeretem csinálni az edzéseket is, és főleg a versenyeket, úgyhogy ezért is volt ez egy nagyon nehéz döntés már alapból, meg az, hogy ehhez tartsam is magam, meg tudom, hogy ugye, hogy bennem van ez is, hogy amúgy még tudnám csinálni 1-2 évig biztosan, viszont ugye azt is érzem, hogy elfáradtam. Tehát, hogy úgy azt érzem, hogy talán így most ez először jutott eszembe, de hogy így talán a mentális egészségemnek fontos az, hogy most hagyjam abba. És határokat szabsz akár. Igen, meg hát ugye az is jó, igen, hogy én irányítom ezt. Tehát, hogy én mondom ki, hogy akkor most van vége, és nem az volt, hogy na jó, Bogika, most már nem férsz be a válogatottba, úgyhogy szia, hanem én mondom azt, hogy most már nem csinálom, és hogy ugye az én kezemben volt a döntés, azért ez is egy jó érzés. És nagy felelősség is. Igen. Mi a helyzet a személyes értékekkel?
igazából minden vendéget meg szoktam kérni, hogy ugye válogasson ki ebből a listából, ami egy elég sok szóból álló, vagy értékből álló lista, Igen. 3. Azt kérdeztem tőled, hogy melyek képviselnek téged leginkább. Ebből hadd olvassam fel, mert felírtam, a 3, amit választottál, az az igazságosság, a kitartás, és ez a well-being. Tudnál egy kicsit erről mesélni, hogy miért ezeket választottad, és mondjuk miért ezek képviselik akár így a mindennapjaidat, vagy hogyan jelennek meg a mindennapjaidban? Igen, nagyon nehéz volt ugye választani 3, mert így szerintem egy legalább 10 tudtam volna még így emellé felsorolni, de igen, ez a 3. Hát az igazságosság, az például valahogy mindig egész kiskoromtól kezdve éreztem, hogy bennem van, hogyha valami nem igazságos, az nagyon tudott bosszantani. És nem tudom, hogy ez a sportolói életből fakadóan alakult-e így ki, vagy egyébként is ilyen a személyiségem, és hogyha nem úszó lennék, akkor is ezt érezném, és akkor is bosszantó lenne az, hogyha valami igazságtalanságot érzékelek magam körül, de az biztos, hogy igen, tehát ez bennem van, hogy például egy versenyen is, most, bocsánat, csak itt a cica ki akar menni, és ki is megy. Oké. Mégse. Szóval, hogyha ugye például most nem is egy úszó versenyen maradva, mert akkor most attól vonatkoztassunk el, hanem bármilyen kis versenyt megrendeznek, és azt látod, hogy a melletted lévő mondjuk csal. És akkor ugye az nyilván bosszantja az embert, és hogy nagyon, mert mondjuk te beletettél nagyon sok energiát abba a kis versenybe, legyen az bármi, és akkor mondjuk a másik megcsalva meg tudott téged előzni, és hogy nyilván nem ennyire fekete-fehér azért így az úszásban a dolog, mert nem tudott senkire elmondani azt, hogy hát ő csalt, de azért ugye ezek így benne vannak a pakliban, és ezek nagyon bosszantóak tudnak lenni, hogy ugye azért hallom én is innen-onnan, hogy egy világversenyen átlagosan mondjuk a 8 döntősből 3-4 az valószínűleg dopingol. És akkor most mi van? Tehát ott állok, és hogy oké, de nem történik semmi velük. Tehát, és hogy ez is mennyire igazságtalan. De hogy ez most nyilván ez csak úgymond egy kis része így az egésznek, hogy mennyi minden tud igazságtalan lenni, és igyekszem én is amennyit tudok megtenni annak érdekében, hogy legalábbis ami körülöttem zajlik így az életemben, ott az igazságos dolgokra törekedni. Igen, a következő a kitartás volt, ugye? Igen, hát az talán de nem is kell annyira sok magyarázatot adni, ez ugye nyilván ez egyik fő pillére annak, hogy azt gondolom én, hogy valaki élsportoló legyen, és hogyha valaki, vagy nem is élsportoló, bocsánat, nem, tehát igazából bármilyen munkát végzünk, bármivel foglalkozunk. Kitartás, az alázat, ezek nagyon fontos dolgok ahhoz, hogyha valaki nagy dolgokat akar elérni, és jó akar lenni abban, amit csinál. És ez ugye nyilván azt is jelenti, hogy amikor vannak nehéz időszakok, már pedig lesznek, szerintem mindenki életében vannak nehéz időszakok, akkor azokban erősnek kell maradni, és túl kell menni mindenen, tehát tüzön, vizen. Tudod, hogy mit akarsz csinálni, akkor afelé menni, és mint a lovakon ugye van az a szemellenző, hogy nem foglalkozni semmivel, csak azzal a céloddal, amit kitűztél magad elé. És a well-being, ugye ez tényleg ez a testi-lelki jól lét, vagy jólét, ami pedig szerintem úgy nyilván egy olyan dolog, amire szerintem mindenkinek törekednie kéne, mert hogy nagyon sok stressz tudja érni azért az embert manapság, itt tényleg akárhonnan, akár a social médiából, akár tényleg így kimegyünk az utcára, bekapcsoljuk a tévét, halljuk a híreket, tehát hogy így folyamatosan stressz alatt vagyunk, és például ugye a meditáció is, amit említettem, amit én is így ezáltal ugye tudnék így javasolni, hogy minél többen csinálják, meg tényleg így, meg ugye a pszichológus is, ezek mind olyan részei az életnek, amit szerintem, tehát hogy egy picit ezek úgy lassítani tudják azt a rohanós életet, amiben nem jó azért 0-24-ben benne lenni.
Ja, hát nyilván most ez egy olyan téma, amiről aztán órákat lehetne beszélni, most csak így próbálom így pár mondatban így összefoglalni, hogy mit gondolok, csak nehéz. Van olyan szituáció, amikor így a mindennapokban mondjuk a saját jóléted érdekében mondjuk mondasz nemet? Elkezdtem gyakorolni ezt, igen, hogy ez milyen, de nagyon furcsa és nagyon rossz érzés, és nagyon nehéz nemet mondani akárkinek, akármire. Tehát, hogy úgy, mert ugye azt érzem, hogy akkor én most nem voltam kedves, hogyha Aha. mondjuk meghívnak valahova, és történetesen nem tudok elmenni, mert fél bele az időmbe, vagy egyszerűen tényleg csak nagyon kimerültnek érzem magam, és szeretnék pihenni, és akkor ugye úgy mondjuk nincsen egy olyan kifogásom, hogy most amiatt nem tudok elmenni, mert éppen valami dolgom van, hanem egyszerűen tényleg csak szeretnék otthon lenni és pihenni, mert mondjuk az egész hetem rohanós volt, hogy nagyon nehéz azt mondani, hogy nem, mert nem, mert most nem akarok, mert most nincs kedvem, hogy ez ugye úgy hangzik, mint hogyha ugye, tehát mondom, ez ilyen nem kedves, és hogy de Ilyen közben meg, cserbenhagyás, nekem talán így magamból igen, indulva ez jut eszembe. aha, igen, és hogy közben meg ugye te csak magadat választottad, és ezzel nincsen az égvilágon semmi baj, sőt, szerintem ugye ez tényleg, ezt nagyon sokszor elfelejtjük, hogy mi legyünk saját magunknál így az elsők, és hogy ez mennyire fontos dolog. Úgyhogy gyakorlom ezt, de még van hova fejlődnöm benne. Mert azt is tudom, vagy láttam, hogy nem nehéz rólad hallgatni interjúkat, mert nagyon sok helyre el is mész, ahova meghívnak. Igen. Ez is valami ilyesmi, amit mondtál, hogy gyakorolni kell? Egyébként meg is lep egy kicsit, hogy ezt mondod, mert nagyon sok interjút lemondok. Tehát, Oh. hogy igazából, hogy inkább úgy mondanám, hogy keveset vállalok el. És pont ezért igen, mert egyrészt nem is nagyon szeretem magamat látni, így valahol így megjelenni, hogy így, mit tudom én, hogy kidobja ugye valahol az internet, hogy így itt is, ott is, mert úgy nem tudom, én nem szeretem. De ez az egyik, a másik meg pont az ugye, hogy azért legyen időm magamra. De ugye most, amíg még benne vagyok, és edzek minden nap, ugye így úgymond könnyű azt mondani, hogy most nem fér bele, mert általában ez az igazság. Tehát, hogy tényleg nem fér bele az időmbe, mert tényleg vagy edzésidőben vagyunk, most akar kimenni a cica. Szóval ténylegesen ugye nem fér bele az időmbe, de azért próbálom én is meghúzni azt a határt, hogy úgy mi az, ami nekem még úgy belefér, és amit elbírok. Szóval ez is tök jó látni, meg köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást, és hogy tényleg szántál időt erre a beszélgetésre, tök jó érzés. Én ennyit akartam igazából a mai beszélgetésből kihozni. Még nagyon sok mindenről tudnálak kérdezni, de úgy érzem, hogy ezzel most egy kicsit ilyen kompaktan tudtunk Aha, beszélni igen. pár témáról, úgyhogy ismételten köszönöm a jelenlétedet, és én igazából biztos vagyok benne, hogy még hallani fogunk rólad, és nagyon szurkolok. Ugye a Duna Köszönöm. Arénába fogsz Igen, versenyezni december 10-15 között. igen, így van. Nagyon szurkolok. Köszönöm én is. Sziasztok! Hello!